Egy örökké valóságig vártam egy ilyen erős emberre. De miféle ember mászik a saját sírjában reményt keresni? Aki kétségbe esett. A törökök elpusztítanák a királyságon. Mindjárt itt vannak. Azért kell az erő, hogy megmentsem a népem. És a családom. Megváltásod a sötétben rejlik. A sötétség erejében. Hamarosan 100 ember erejével fogsz bírni. Elkezdődik a legenda. Birtokolni fogod az éjszakát és minden teremtményét. De milyen áron? El sem tudod képzelni. De megmutatom neked. Így áll. Mi történik veled? Én akartam. De miért? Mert a sereg nem a karttól fél. Közeledik. Hanem a szörnyektől. Ez a lény nem te vagy. Azt hiszitek, azért éltek? Mert jól harcoltak? Azért éltek, mert én megtettem, amit megtettem! Az ismeretlen Dracula. Sose felejtjétek, ki vagyok én. Hamarosan a mozikban.